7 koronavírus gyanús személyt tartanak jelenleg megfigyelés alatt a megyei infektológiai kórházban. Erről Poyák Mihály, az egészségügyi intézmény igazgatója számolt be. Pillanatnyilag a betegek kivizsgálás alatt állnak. 3 páciens mintáját egy kievi laboratóriumba küldték elemzésre. Az egyik betegnél nem igazolódott be a koronavírus fertőzés gyanúja, nála parainfluenzát állapítottak meg. További 3 érintett még kivizsgálás alatt áll. És ha nem találjuk meg a diagnózist, nem állapítunk meg influenzát vagy más akut légúti fertőzést, akkor a mintákat a kievi referencia laboratóriumba küldjük további vizsgálat céljából. A betegek állapotáról annyit szeretnék elmondani, hogy az egyikük állapota közepesen súlyos, kétoldali tüdőgyulladásban szenved. A többiek állapota kielégítő. Egy taxisra lőttek rá Munkácson. Az eset március 17-én késő este történt, nem messze a Hídpiactól. Erről Dán Hanna, a Kárpátaljai Megyei Nemzeti Rendőrség szóvívője számolt be. A férfire egy másik autóból lőttek. A rendőrségre bejelentés érkezett arról, hogy egy ismeretlen személy vezetés közben egy másik sofőr előtt, aki ennek következtében megsérült és kórházba került. A rendőrség már megindította a büntető eljárást. Az elkövető cselekedetei szándékos emberölési kísérletnek minősülnek. Jelenleg minden szükséges nyomozási intézkedést megtesznek a lövöldöző azonosításához. Több mint 153 millió hrivnyát különítenek el a koronavírus terjedésének megakadályozására a megyei költségvetésből. Erről Kovály Marina, a Kárpátaljai Megyei Közigazgatási Hivatal szóvivője számolt be. Ezt az összeget orvosi eszközök és a kórházak számára szükséges berendezések beszerzésére fogják fordítani. Ezen kívül egyéni védőeszközöket fognak vásárolni azok számára, akik részt vesznek a koronavírus járvány megelőzésében Kárpátalján.